Zelena Zsombor vagyok, a Renishaw Hungary Kft-nál én foglalkozom az enkóderekkel. Azért szerveztem meg az első enkóderes szakmai napot, hogy az ügyfeleinket közelebb hozzam az angol mérnökeinkhez. Ezzel is azt az üzenetet közvetítve nekik, hogy ha bármilyen szakmai kihívással, problémával néznek szembe, akkor nem csak én, hanem az egész angol csapat nagyon szívesen áll a segítségükre. Szakmai napunk témája az új enkóderes termékeink bemutatása. Szeretnénk ezeket megismertetni a magyar piaccal. Mivel idén 2 új optikai enkóder rendszerünk is bevezetésre került, ezért nagyon fontosnak tartottam, hogy azokat mind be is mutassuk az ügyfeleinknek, mind némi gyakorlati tapasztalatot is szerezzenek ezzel kapcsolatban. My name is David Payne. I work for Renishaw in the UK and I am Enkóder Business Manager for the Enkóder product range within Renishaw Hungary. I am here today to help organise and present at Renishaw Hungary's first ever Enkóder product seminar. Hungary is a growing market. It's not quite as growing as fast as its neighbours in Poland and Czech Republic due to the fact that it doesn't have the large automotive and aerospace industries, but we've seen record growths in the region of Hungary due to medical devices, investment in semicon, and to a lesser extent astronomy customers as well. And we also have an underlying interest in automation projects as well. Our customers have been telling us that we've been providing cost-effective solutions with cutting-edge technology and the ability to customise our products to suit their needs. I think the key word there is flexibility. Nagyon fontosnak tartottam, hogy ne csak mi, illetve jobban tanár úr tartson előadást a mai nap során, hanem a back-off, illetve a Call Morgan szervó vezérléssel foglalkozó kollégák is kapjanak szót, ezzel is erősítve azt, hogy az ügyfelünk sosem egyedül néz szembe a problémáival, hanem a támogatást azt együtt nyújtjuk mind angol kollégáinkkal, mind magyarországi partnereinkkel. A mai napi előadások mindenki számára nagyon hasznosak voltak, és remélhetőleg ezt az új megszerzett tudást már a közeljövőben is minden ügyfelünk kamatoztatni tudja.